Egy olyan családból jövök, ahol már több generáció óta képviselünk fontos értékeket. Ugye az én nagyapám idősebb dr. Béres József volt, és ő rakott le már olyan hagyományokat az asztalra, amit aztán mi az ő utódai, a szüleim, illetve most már a következő generáció, én és a testvéreim is tudunk folytatni. És hát a saját családunkból kiindulva is úgy nevelkedtünk, hogy nagyon fontosak számunkra mindazok az értékek, amelyek a múltban gyökereznek. Számunkra ezek úgymond természetesek is, hiszen megszoktuk azt, hogy amit a múltból ajándékként kaptunk, azt gondozzuk, ápoljuk, és ez nem csak a saját családi környezetünkben, hanem akár a tágabb környezetünkben, tehát mondjuk a magyar kultúrával kapcsolatban számunkra fontos és értékes. Az, hogy az ember ne feltétlenül olyan dolgokhoz nyúljon, ami mesterséges, hanem próbálja meg megkeresni azokat az utakat, ami ott van a természetben. Én ezt tanultam otthon, hogy a megoldásokat a természetben kell elsősorban keresni, és ezt szeretem Gyuri bácsinak a tájban is. A Béres családból figyelni Gyuri bácsit, Füves Gyuri bácsi tevékenységét, életét, személyiségét. Milyen? Hol történtek kapcsolódások, ha történtek? Körülbelül 10 éve ismertem meg személyesen Gyuri bácsit, és nagyon hamar kibontakozott bennem egy érzés, ami egy nagyon meghitt érzés volt, hogy találkoztam egy másik emberrel, aki nagyon hasonlít dr. Béres Józsefre, hiszen nagyon sok mindenben, ahogy ő él, amiket képvisel, rengeteg párhuzam van az ő sorsukban, az életükben. Mind a ketten a természetben keresik a megoldásokat az emberi problémákra. Hatalmas nagy tudásvágyal rendelkeztek. Ugye az én nagyapám is folyamatosan mindig tanult, rengeteg mindent tudott, Gyuri bácsi ugyanígy, és ezt a rengeteg sok tudást nem csak a saját maga érdekében halmozták föl, hanem azért, hogy másoknak segítsenek, hogy ezt a tudást továbbadják, és hogy az embereket ezzel szolgálják. Ez mind a kettőjük életében azt gondolom egy nagyon fontos pont és fontos üzenet. És amikor egyszer Gyuri bácsi eljött hozzánk Erdőbényére előadást tartani, akkor és ott hallgattam, akkor pont ezt éreztem, hogy olyan, mintha a nagyapámat hallanám, az a fajta humánum árad belőle, mint amit a nagyapámmal kapcsolatban tapasztaltunk. Abban az időben kerültem vele közelebb ismerettségbe, amikor mi gyermeket szerettünk volna a férjemmel, és ő ezt megtudta, és nagyon kedvesen küldött nekem a babaváró teacsomagból, és aztán nagyon aranyosan nyomon követte, tényleg nagypapaként szinte, hogy akkor hogyan alakul a mi életünk, és nagyon boldog volt, amikor megszülettek az ikreink. Én is mindig tájékoztattam őt az új eseményekről, és nagyon jól esett ez a gondoskodása, mert kicsit azt éreztem meg ebben is, amit a nagypapám képviselt, ahogy ő odafordult a betegek felé, hogy nem betegek, hanem emberek. Tehát, hogy fontosak ezek az egyéni sorsok, és nekem ez nagyon jól esett. Úgyhogy akkor, amellett, hogy nagyon tiszteltem őt, természetesen a nagy tudásáért, de nagyon meg is szerettem őt.